Mindennek oka van, ami történik velem? Igen, de az ok nem mindig benned van, sőt nem is mindig Istenben. Okot adhat a szüleid élete, a társadalom, ami körülötted van, a társad, akit választottál, a gyerekeid, esetleg az emlékeid, vagy a meg nem bocsátott bűnök. Mármint, hogy te nem bocsátottál meg valakinek. Ezért én azt tanácsolom, hogy minden olyan dolgot, ami nem Istenben van, szüntess meg magadban. Akármit követett rá egy ember ellened, vagy akármilyenek a szüleid, akármilyen a társad, vagy a gyerekeid. Isten tenyerére tedd ezeket, hogy minden dolog okozója Isten legyen benned, mert akkor biztos, hogy jó felé fogsz jutni, érni. Tehát közben is, azért mondom ezt, meg a célba is. De van olyan dolog, amit te magadnak leginkább ezekkel a dolgokkal megtűröd, hogy téged motiválnak olyan dolgok, amelyeket nem választottál, vagy a korábbi életedhez hozzátartozott. Ahhoz idomulsz, ami volt. És ami volt, az halott. A volton mi nem tudunk változtatni. Halott dolgokhoz nem ragaszkodunk. Mindig az életben vagyunk, mert Isten az élet. Ő a szíve az életnek. És az ő szelleme az a vér, ami minket elér. És akkor életben maradunk. Folyamatosan, végleg.